A tengeri malac fiú csapatok, itt most különösen az ivartalanítatlan, de akár az ivartalanított fiú csapatok is, azért ott egy állandó feszültség van köztük. Tehát ők egy picit mindig lesik a másiknak, még ha teljesen békésnek tűnnek is, azért lesik a másikban a gyengeséget, hogy ők legyenek a főnökök, és igazából akkor éreznék boldogan magukat, hogyha a rivális hím eltűnne, és helyette nőstények érkeznének. Tehát egy ilyen egyensúlyi állapotot viszonylag könnyű megbontani. Ez előfordul olyankor is, hogyha mondjuk az egyik malac közülük megbetegszik, és kórházba kerül, műteni kell, el kell választani, sokszor nagyon-nagyon nehéz, vagy sokszor lehetetlen is visszafalkásítani az eredeti csapatába, hiszen a másik malac ilyenkor örül neki, hogy na végre megszabadultam ugye a konkurenciától, és most már minden erőmet a lányok keresésére fordíthatom. Tehát úgy nem érdemes tengeri malac, mondjuk egy ilyen két hímből álló tengeri malac párosnak a látóterébe nőstényt elhelyezni, hogy azok ott a szagát érezzék közvetlenül. Ebből lehet probléma. Nyilván az, hogy ha nagyobb távolságra vannak, nem látnak rá egymásra, közvetlenül nem érzik egymás szagát, ott ez nem jelent problémát, de ha úgy vannak a ketrecek elhelyezve, hogy látják egymást, akkor azért növelheti a konfliktust a fiúk között. A tengeri malacok azok sokkal agresszívabbak sok esetben, mint ahogy így gondolnánk. Tehát egy laikus ránéz egy tengeri malacra, akkor azt gondolja, hogy ott ül és eszi a szénát, és semmit nem csinál. De a tengeri malacok ennél sokkal temperamentumosabb lények, és elsősorban a hímek, de nagyon sok esetben a nőstények is nagyon nehezen férnek meg a fajtársaikkal. És előfordul, hogy többszörös csoportosítási kísérletek ellenére sem sikerül őket csoportba beilleszteni. Hát ilyen esetekben nyilván az a lehetőség, hogy akkor ő egyedül marad, amennyire lehetséges, persze úgy kell elhelyezni, hogy rálásson a többi malacra, tehát hogy esetleg egy szomszédos ketrecbe egy ráccsal elválasztva, ilyenkor aztán ugye az agressziót le lehet csökkenteni, de ő azért mégiscsak egy csoporttagjaként érezheti magát. Nyilván egy tengeri malac életben marad egyedül is, mint ahogy például egy ember is, de azért csak jobb neki csoportban éljen. Nagyon valószínű, hogy a hím csapatok azok többféle betegségre jobban fogékonyak vagy érzékenyek. A tengeri malacok amúgy is egy stresszérzékeny állatok, hogyha ezt fokozzuk azzal, hogy egy még ha lappangó szociális stresszben élnek, ez mindenképpen jelentős lehet. Elképzelhetők itt megnövekedett fogászati problémák. Én valószínűleg komolyabbnak érzem az esetleg megnövekedett húgyúti problémákat. A tengeri malacok stressz helyzetben hajlamosak erre úgy hívjuk, hogy idiopatikus cisztitis, ugye ebből az idiopatikus azt jelenti, hogy nem tudjuk, hogy mi okozza pontosan, vagy nem tudjuk teljes egészében ennek a kórfejlődését, de lényeg az, hogy stressz helyzetben lévő malacoknál sokkal-sokkal nagyobb a húgyúti betegségeknek a száma. Egyébként embereknél is így van, macskáknál is így van. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a két ivartalanított hímből álló páros az igazából egy szükségmegoldás, tehát jobb annál, mint hogyha a malac magányos lenne, de azért igazából az lenne neki a jó, hogyha mondjuk egy ivartalanított hím az egy-két nősténnyel lakna együtt.